mesét ismered ő? Sok kalandjai játszódott a szemed előtt. Kristályból van palotája, huborékból a nadrágja, só barátja a keresztes hó. Vizipó, csodapó, épített a házat. Vizipó, csodapó, csodájára járnak. Vizipó, csodapó, csodálatos a várat. Vizipó, csodapó, csodapók hálód lesz már. Ő az, aki mindig segít, ha nagy a baj. Nem bánja, ha körülötte nagy a ricsaj. Kristályból van palotája, huborékból a nadrágja, jó barátja a keresztes hó. Vizipó, csodapó, épített a házat. Vizipó, csodapó. Ez a kazetta nem tanfolyam. Bár segít abban, hogy elsajátítsa a feladatokat, szakember segítsége nélkül ne próbálja úszni tanítani a gyermekét. Ugye milyen ügyesek? Sokkal természetesebben mozognak a vízben, mint a felnőttek. Persze az nem igaz, hogy csak bedobjuk a babát a vízbe, és már is úszik. Hónapokig tartó gyakorlás kell ahhoz, hogy egy apróság valóban ússzon, de ez alatt eleinte csak annyit kell érteni, hogy halad a vízben egy sajátos lábmozgással, míg a karját 2-3 éves koráig egyáltalán nem használja. Amit nem kell tanulnia, az az, hogy hogyan tartsa vissza a lélegzetét a víz alatt. Erről a búvárreflex gondoskodik. De mivel 6 és 8 hónapos kor között a reflex eltűnik, a babáknak korábban kell átesniük az első úszóleckén. Vizipó, csodapó, csodapó, hálód lesz már. Vizipó,